minute! Who are you? Na, hagyjuk. Hozzon már megint. Nem áll. Te tomat. Nyomorulja. Mit hozzak be? Szugge. Koltot hogy hozzam be? Hozzuk be íve. S na, hozzunk be egy szar karaktert. Na, tomat. Na, szia. Szia. Megvan. Oké, most bejutok. Tomar. Egyik tomat, a másik meg tomar. Tomat. Tomar. Gyerünk tomat. Hat. Dead. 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 Azaz gyerünk. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Ez jó meccs volt. GG. Superior. Superior. Buy. Na, Brawler shopot nézzük meg. Shop. Csak ha belépne a shopba, én annak jobban örülnék. Na várjál. 5 Lego Star Drop. Oké, akkor kezdjük nyitogatni. Dega. És kinyitottam még egy Dynamite Supert. Jumpolósat jobban szeretem. Eve. Oké, megértem. Na, nézzük még egy Lego Star Dropot. Halló? Miért nem? Azt akkor... Beaszkin. Ez nem rossz. Még egy Lego Star Drop. El Primo. Csak kinyitna. Na, Legendary. Hypercharge Nitara. Hát... Hypercharge Nitara. Akkor szedjük be még azt az 5 kreditet. Gere mindjárt megvan. Ha elérjük a 4000 kupát, meg lesz gene. Kapunk még 370-nél 400-at és 4000-nél. Milyen küldélyeim vannak még. Na, van egy Duo Showdown. Tick. Megnézem, mit ajánl be. Mit ajánlasz? Rányomok. Penny. Ilyen hülyét Penny beadja. Got it. Duo. Nem szeretek duósódni, a szarok az ellenfelek. De a teammate is. Ezt tudtam, hogy nem annyira szeretem, mert kicsi a range, meg keveset sebez. Meg az ulti a rossz.
Na mi van? Félsz? Talán félsz? 6? Hat. Ez az. Van, kiment a Stormból. Aztán ott egy duó. Halt. Mi van? Halt. Dead. Assza, mennyi HP van. Na gyere ide, Dávid. Dead. Dead. Picit laggolok. Hogy van nektek 10 power cube? Az 19 power cube. Na, ezt hagyjuk. Ezt hagyom. Semmi kedve. Hoppá, 10 gem. Startra. Stú. Na. És ugye várjátok, azt mondtam, hogy én vagyok a legjobb itt a Brawl-ban. Hát, ezért meg csak ezt a jelenetet. EFK. No. No bro, no bro. No bro. Hell nah bro, hell nah. I'm the picture of the night. Dead? Van náluk kit. Hagyjatok már. Gyerünk, gyerünk. Go, go, go. Beszorítanak hátulra. Go, easy, easy, easy. Fedd már! De hogy laggolok én már? Ez így nem mehet. Ez így nem megy. Gyorsan, gyorsan, gyorsan menjünk. Gyerünk. Bring you gift the darkness. Ne! Sophie! Rám ugrott, kösz. Vagy labdára ugrott. Ja, rám ugrott. De miért ugrottál le rólam, te hülye? Idióta. Most miért ugrott le rólam? Mi lehet volna, hogy gólt lett volna abból? Menjél már! Nem már! Oké. Overtime. Ne! Szedd le! Azaz. Gyorsan, menj. Passz. De idióta, passzoljál! Le kell szedni a labdás embert. Easy. Hogy ott megyünk.
Ne! Gyerünk, éledjen valaki, újra ugorjon a kapuba. Csak én vagyok? Hol vagytok? Ez. Vagy mégsem. Vagy mégsem. Ne! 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 Nem már. De ez pedig nagyon nagy meccs volt. Ez a... Hát ez a videó ennyi is lett volna. Voltam Gaming voltam, sziasztok!